Köszöntöm kedves nézőinket! A Feketén-fehéren portré műsorunkban egy olyan kedves vendégünk van, aki már volt a mikrofon túloldalán. Kovács Magyar Andrásnál vendégeskedünk újra. Nagyon vártam már ezt a találkozót, egészen februárig nézhetünk vissza. Akkor gondolkoztunk el azon, hogy ezt az új gépet, amiről már korábban is beszéltünk, bemutassuk önöknek. Érdemes lesz velünk tartani. Köszöntöm, András! Azt is köszönöm, hogy újra itt ebben a házban találkozhatunk. Ez mindig egy nagy élmény, tényleg hónapokra visszatekintve is készültem rá én is. Ki is próbáltam egyébként már ezt a gépet Győrben, úgyhogy nagyon várom, hogy rajtam is mi változott esetleg az elmúlt hónapokban, illetve, hogy az az ember, aki ezt kitalálta és feltalálta, ő hogy fogja ezt majd intézni. Tehát miről is van szó? Kezeit csókolom, kedves Anikó, nagyon örülök, hogy eljöttek. Hogy miről is van szó, hosszú lesz a történet. Bízom abban, hogy úgy körül tudjuk járni ezt a fantasztikus történetet, ahogy egy laikus személy is ezt meg tudja majd érteni. Ehhez most nagyon nagy szükség van önre, hogy olyan kérdéseket tegyen föl nekem, ami mint feltalálónak lehet, hogy egy apróság, de egy kedves nézőnek meg nagyon jelentős dolog lehet. Úgyhogy itt most öné lesz a főszerep. Ígérem, hogy józan paraszt ésszel fogok kérdezni, mert azt hiszem, hogy tényleg úgy tudjuk ezt a témát közelebb hozni az emberekhez. Tehát mit tudunk vizsgálni ezzel a géppel? Úgy nevezik, ugye, legyen kedves, pontosan a nevét, hogy... Ez a Matrix Drops komputer. Arra született ez a berendezés, hogy az ember láthatatlan valóságát, az érzelmeit, gondolatait, kapcsolati feszültségeit meg tudja mutatni, szavakba tudja önteni, és ez térben és időben egyaránt. Ne lepődjön meg akkor, hogyha a készülék meg fogja esetleg mutatni azt, hogy milyen volt a kapcsolata az édesapjával vagy az édesanyjával, hogy milyen lelki attitűdjei vannak, milyen pozitív, és milyen kezelhetetlen tulajdonságai. Ezeket Freud úgy fogalmazta meg, hogy bizonyos téveszmék, vagy Jung úgy fogalmazta meg, hogy mindnyájunknak van egy olyan sötét énje, a láthatatlan világban lévő énünk, amely esetleg rossz gondolatokat, rossz ötleteket sugall felénk. Ugyanakkor van egy pozitív énünk, ami jó gondolatokat, jó ötleteket sugall felénk, és a komputernek az a feladata, hogy bemutassa az énünket, és bemutassa a téveszméjünket. Tehát azokat a hiteket, amiket úgymond mi a neveltetésünk során és az életünk során magunkba plántáltunk, és amit most már valóságnak élünk meg. Így van. És úgy ragaszkodunk egy-egy téveszméhez, mint a kis táskánkhoz, hogy ez a miénk. És befolyásol. És befolyásol, de amikor ezt fölismerjük, és belátjuk, akkor a szellemi fejlődésünkben és a lelki fejlődésünkben tudunk egy lépést tenni előre. Hogy ez a belátás egy pillanat, ahogy Jézus mondta, bizony mondom néktek, egy pillanat elég, hogy újjászülessetek, 1 év, 10 év vagy egy emberöltő, hát ez kinél hogy? De mivel van egy komputerünk, és fehéren, feketén fogjuk látni a saját énünk kivetelését, azt az énünket, ami per pillanat vagyunk, pillanatnyi sorsfeladatot mutat meg a készülék, így nem arról fog szólni a mi kis történetünk, hogy mi egymást megpróbáljuk győzni, vagy vitázni, vagy elismerni, hanem itt az fog történni, kedves Anikó, hogy én saját lelkével kapcsolom most önt össze, és ön felé a saját lelke fog üzeneteket közvetíteni. Na, itt jönnek az első hitetlenek, hogy ez a kompjúter, ez hogy képes erre? Tehát milyen elven és alapon működik? Mivel kompjúter és mivel szenzor, ez egy technikai berendezés. Lehet kételkedni abban, ha valaki mond valamit, vagy filozófál. De itt egy matematikai berendezésről van szó, egy digitális berendezésről. A digitális berendezések lényege, hogy tudja, hogy igen, vagy nem. Hogy jön az, hogy ugye itt tulajdonképpen az én lelkemet leképezzük? Hogy lehet leképezni valamit, amit nem tudunk megfogni, nem tudunk megérteni? Igen.
Azokat a dolgokat tudjuk megérteni, amit az 5 érzékünkkel föl tudunk fogni. Látás, ízlés, tapintás, hallás. De mihelyest van valami, ami az érzékleteinken túli, ezt úgy mondjuk, hogy 6. érzék, akkor az ember ott elbizonytalanodik. Mindnyájunknak vannak érzései, de ezek az érzések mindig egy picit bizonytalanok, mert nem tudjuk, hogy most ez valós, vagy nem. Igen, vagy nem. Úgy érzem, vajon jól érzem? Így van. Ettől 6. érzék. Beleérzek, de nem vagyok biztos benne. Ez a komputer ezt a 6. érzéket lépte túl a 7. érzékkel, ugyanis a komputer esetében ezek a fölmerülő érzések abszolút bizonyossá válnak, hiszen a komputer igen vagy nemmel fog válaszolni. Ezt honnan tudta András, hogy ezt le lehet képezni? Erről álmodoztam. Én 25 éve erről álmodozom. És 25 évig egy pálcával kérdeztem meg a láthatatlan világ valóságát, földsugárzásokat, aurákat, szellemi jelenlétet, és a pálca mindig mondott nekem igent vagy nemet. De mivel a pálcáról is sokan úgy gondolják, hogy ez nagyon szubjektív, valójában még mindig a 6. érzék világába volt egy igen és egy nemet jelző szenzibilem vagy biotenzorom. Ez az álom, ez a 25 éves álom valahol összekapcsolódott az én villamosmérnöki előképzettségemmel, és csináltam egy olyan berendezést, ami objektíven belelát ezekbe a világokba. A legnagyobb probléma az volt, hogy nem létezett biotenzor, illetve bioszenzor, ami ezeket a finom lelki, érzelmi, gondolati jelenségeket tudta volna érzékelni. Ezek rezgések? Hát vagy? Először azt hittük, hogy rezgések. Fantasztikus dologba kérdezett bele. Hiszen ha ma a világ kutatóit megkérdezné, még a kvantumfizikusokat is, vagy esetleg itt ülne most Albert Einstein, ezek a kutatók nem tudnak egy ponttól elvonatkozni, ez pedig a rezgések. Ugyanis mindenre azt mondjuk, hogy ami 3-dimenziós, az anyagi. És amit nem látok, az rezgés. Vegyünk néhány egyszerű példát. A fény egyszerre pici anyagi részecskék gyors mozgása, de egyszerre hullámjelenség is. Ezt már kimondták a kvantumfizikusok, hogy a fény hol anyag, hol hullám természetű. Megjegyzem, mi is hol anyag, hol hullám természetűek vagyunk. Csak ezen túl van valami, ami nem anyag, nem rezgés, hanem valami teljesen más. Ezt a témát, ezt a területet, ezt a dimenziót nem nagyon merték még megérinteni, a kvantumfizikusok sem. Ennek is kell majd 100 év, mint a rezgésnek? Nem hiszem. Igen? Nem hiszem, mert született egy berendezés, ami objektíven megmutatja ezt a 3. világot, amit úgy hívunk, hogy információ. De az információt már nem köti sem az anyag, sem a rezgés, hanem egy teljesen más kategória, egy más dimenzió. És ami fantasztikus, hogy van egy berendezés, ami ezt a dimenziót a 7. érzékkel meg tudja érinteni, föl tudja fogni, ki tudja csatolni, és ki tudja írni. Hogy jött az, hogy erre felfigyeltek Amerikában, mert ugye András a NASA-nál volt aztán ezzel foglalkozni? A NASA-nak volt már egy hasonló készüléke, amivel észrevették azt, hogy bizonyos dolgokat meg lehet mérni. Ezt ők úgy nevezték el, hogy feedback rendszer. Az első kísérlet ezelőtt 15-20 évvel történt, amikor a kozmonauták állapotát innen a Földről detektálták, hogy milyen állapotban vannak. De ők is még csak rezgéseket tudtak érzékelni, mivel nem is gondolták, hogy léteznek egyáltalán más mezők. A rezgések világa, mivel anyagon túli, ugye nem látom már a rezgést, de mégis nagyon komoly fizikai szabályok vannak. Az információvilág ezen túl van egy dimenzióval. Ott nincs fizikai szabály?
ott egész más szabályok vannak. Hogy megértse, a fizikai szabály a hatás ellenhatás törvénye például. Az energiák törvénye, ha én fölállítok egy televízióadót, vagy egy rádióadót, és elkezdem sugározni a műsort, a távolság négyzetével csökken az ereje, és egyszer csak elérek egy olyan pontra, ahol már nem tudom fogni azt az adót. Ez a hullámok alapszabálya, távolság négyzetével csökken az ereje. Igen ám, de van egy más világ, az információk világa, ahol ha én egy információt kiviszek a környezetbe, az idő négyzetével növekszik. Tehát míg az energia csökken a távolság négyzetével, addig az információ az idő négyzetével növekszik. Akkor ez például magyarázat arra a távgyógyításra? Egyik magyarázata. Ugye, mert ezt soha nem tudtuk elképzelni, hogy ez mitől működik. Én megtapasztaltam, hogy működik, nem értettem, igen. De mivel megtapasztaltam, elhittem. Tehát ugye a forróságot, hogy most hol érzem, és erre a telefon másik felén, tehát hihetetlen volt. De akkor most már kezdem érteni, meg ezek szerint valami olyat képezett le András, ami már volt, csak nem tudtuk, hogy mi az. Így van, amíg nem tudjuk bebizonyítani, amíg nem tudjuk fölfogni, amíg nincs erre egy berendezés, amíg ez nem ismételhetően, többször nem mutatható meg, addig csak annyit tudunk mondani, hogy van valami, talán, de nem bizonyos. És a hitünk. A hit is egy nem anyag, nem energia, hanem egy egész más dolog, és ilyen a gondolatátvitel, ilyenek a megérzéseink, és ilyen a távból küldött, úgy mondtuk ezt, hogy energiát kapott, de nagyon jól tetszett fogalmazni, hogy távgyógyításban részesült. Sokáig azt hittük, hogy energiák mennek szabadon, de nem energiák mennek, hanem információk. És ez egy új dimenzió. És nem a telefonon jött át az az információ, hogy több száz kilométerről önt valaki kezelte, hanem ez az információs térbe, ebbe a kvantumtérbe információkat kapott, és teljesen mindegy, hogy 500, vagy 5000, vagy 50 000 kilométerre van, abban a pillanatban ott van az információ, és kifejti az energiáira és a testére a hatást. Mert minél magasabb dimenziókba megyünk, azok mindig leképződnek alsóbb dimenziókba is. Ezért tudta lefordítani ezt számítógépre. Igen. Mivel információ. Mivel és információ. Akkor azon az elven működik, mint egy számítógép, tehát a Fourier soron. Pontosan, egy Fourier analízison működik, de itt volt a legnagyobb nehézség, hogy kiből tudok én egy Fourier sort lehívni. Most már nagyon egyszerű, amikor megvan a berendezés. De ez hogyan alakul ki abból, hogy tudom, hogy valami ott van, csak meg kell fogni? Csak nem tudtuk megfogni. Mert a világ gondolkodói mind energiákban gondolkodnak, és én is, mint villamosmérnök. És jött egy új ötlet, vagy egy sugalllat, inkább fogalmazzunk így, jött egy sugalllat. És ez a sugalllat azt mondta, ne az információt próbáljam megfogni, vagy megmérni, mert azt szinte lehetetlen, hanem fogjam meg az emberben történő pillanatnyi változást, mert az kifejezi a körülötte lévő információs változást. Jó. Így most ön, ha lehet szakmai nyelven szólni, amikor meg fogom önt mérni, ön lesz az a kis bioszenzor, ami érzékeli az ön körül lévő információkat, és én az önben lévő változásokból fogok következtetni az ön gondolataira, érzéseire, kapcsolatára, múltjára és a jövőjére. Ez az ön sors feladata, mert a komputer ezt is kimutatja. És nem akarok elé szaladni a dolgoknak, de a második lépésünk az lesz, hogy nem önt fogom megmérni, hanem ön rágondol valakire, és ugyanolyan pontossággal meg fogjuk mérni, mintha itt ülne. Tulajdonképpen akkor olyanra is gondolhatok, aki már nincs, hiszen az információ az adott. Ha ő bármelyik dimenzióban van, igen, az ön szellemtestőt megtalálja. Jó, rendben. Fú, ez nagyon érdekes, ez igen. Jó, neki futunk. Kedves Anikó. Rendben. 1 percre lesz szükségem, ha kérhetem a
ékszereit azt abba szabad? Nyugodtan tessék elhelyezni. Az órát is levegyem? Igen, megköszönöm. Kedves nézőink most a hóhért akasztják. Ha valami nagyon rossz dolog kiderül rólam, azt kivágom. Kedves Anikó, mivel itt nagyon komoly lélektani titkokról lesz szó, Igen. Én ezt mindig kettesben szoktam végezni, és most ne tartson ön attól, hogy mit fognak ebből meglátni, vagy mit nem. Mi megbeszéljük, hogy mit olvastunk. Mit olvastunk, és ha most előre kérhetem, ön csak annyiról számoljon be majd a kedves nézőknek, hallgatóknak, hogy az itt hallottak. Na, van-e igazság, igaz-e, vagy nem? Rendben. Tehát nincs jelentősége most annak, hogy ön ebben az életfázisban, ugyanis a komputer ki fogja mutatni, hogy ma és tegnap milyen dolgokkal foglalkozott. Jó. Mik zavarták, vagy minek örült. Ki fogják mutatni azt, hogy hosszú távon mi az ön feladata, az élet feladata. Mik az ön eszenciális gondolatai, ami körül forog az egész élete. És ez mindenkinél más. A komputerben 8 millió adatnak a variációi vannak meg. Tehát elképzelhetetlen olyan, hogy ide bejön 10 millió ember, és 2 embernek ugyanazt vagy hasonlót írjon ki. Annyira mások vagyunk. De és ez mondjuk más lehet, elnézést, ez más lehet mondjuk egy fél évvel ezelőtt is, meg ma is, hiszen... Egy nap múlva is más lehet. Hiszen ha ön szembesül saját énjére vonatkozó attitűdjeivel, és azt mondja, hogy tényleg milyen igaz. Abban a pillanatban elgondolkodik rajta, és ahogy belátja, ön már egy más ember. Jó, ennyire régen izgultam egy riportnál, de fussunk neki. El fogom indítani a kis komputert, egy picit türelmet kérek. Egyébként az emberek, akiket András megmér, hogy állnak innen föl? Meghatódva önmaguktól. És most világkiállításokon voltunk Los Angelesben, Párizsban, több mint 900 orvos, pszichológus, pszichiáter, homeopata látta a készüléket, és mindnyájan elmondták, hogy 100%-os a komputernek a találati aránya, és volt olyan, aki gőgjénél fogva nem igazán akarta belátni a dolgokat, és hát nem mondott se igent, se nemet, és megmértünk egy ismerősét, és arról elmondta, hogy minden igaz. Tehát az már igaz volt. Igen, van, aki egy kicsit nehezen mer saját magáról nyilatkozni. Ez, amit leképez rólunk ez a gép, illetve amit András a képességénél fogva érez és lát embereken, ez összepasszol? Tehát szokta önmagát tesztelni? A gép arra született, hogy a bennem vagy bennünk lévő szenzibil emberekben lévő érzéseket le tudja képezni. Nem érezhetünk mást. Az igazságot érezzük. Akkor mindig. András egy ilyen gép. Magát kellett leképezni. Igen, csak én egy kicsit mindig szubjektív vagyok a partnereim számára, viszont a komputer az objektív. Kiveszi az érzelmeket. Így van, és itt tudtuk túlépni a 6. érzéket egy objektív 7. érzékeléssel. Igen, 1 percig fog tartani, kedves Anikó. Igen. A mérés, kérem, helyezze rá a kezét, az ujjait. Tenyeremet is? Igen. Egy picit bizseregnek az ujjaim, azt érzem. Nyilván az izgalom az még van. Más különösebb nincs. Várakozás. Hogy mi lesz? A komputer 7 testét vizsgálja most meg. A fizikai testét, az energia testét, érzelmeit, gondolatait, a kapcsolatait, a lelkét és a szellem testét. 8 millió kérdést tesz most föl önnek, és az ön lelke 8 millió kérdésre válaszol. És ebből csinál egy mátrixot, rangsorba teszi, és a 11 legfontosabb üzenetet fogjuk itt most olvasni. Azt a mindenit. Készen is vagyunk. Köszönöm. Ha megengedi, először
a pillanatnyi dolgokkal, azokat a dolgokat fogom megmutatni önnek, és itt tetszik tudni olvasni, ami az elmúlt napokban, elmúlt órákban történt önnel. Mindig megmutatom a psziché üzenetét, és azt, hogy ez a pszichés üzenet mit válthat ki a testébe. Ezt úgy mondják szaknyelven, hogy pszichoszomatika. Nagyon sok pszichológus foglalkozik ezzel a dologgal, de nagyon nehéz ezt objektíven leírni. Ez a kompjúter az első olyan berendezés, amely kimutatja a nehézfém túlterhelést az emberben, felismeri az entitásokat, árnyék személyiségeket az ember körül, és a berendezéssel a kvantum információs téren keresztül távolban lévő személyeket is képesek vagyunk megmérni. A teljes részletesség igénye nélkül stábunk ott lehetett, amikor Kovács Magyar András, Pénzes Anikó kollégánk vizsgálatáról és az eredményekről beszélt. Hát az elmúlt fél órában valóban nagyon-nagyon sok mindent megtudhattam magamról. Hát bizony mondhatom azt, hogy 99%-ban betalált, és az az 1% is olyan, hogy szerintem el kell rajta gondolkodnom, hogy hol leledzik. Úgyhogy a következő pár percben egy kisebb summázást végzünk arról, hogy ez a gép mit mutatott ki rólam. Bizony belemegyünk, vállalom azt, hogy némi negatívba is, de nagyon örülök a pozitív oldalnak, hiszen egészen a lelkem mélyéig hatolt. Ha megengedi, drága Anikó, 2-3 mondatot mondanék arról, hogy tudja egy komputer az önérzéseit, gondolatait, a lelkét tükrözni. Nem titok, hogy több millió adat van tárolva a komputerbe. Ezek növényeknek, ásványoknak, elemeknek, bogaraknak a természetes elemi tulajdonságai, információi. És amikor én megmérek bárkit, most jelen esetben önt, ezekkel az alapstandard adatokkal hasonlítom önt össze, és ahol azonosságot találok, annak az elemnek az információs csomagját ön elé vetítem, hiszen ön azzal azonos. És itt most egy képet mutatnánk meg a kedves nézőknek. Itt látjuk, hogy van egy elem, ez az Ytterbium carbonicum. Ha a Mendelejev táblázatot most már bárki maga elé képzeli, itt van nálam Puskának egy ilyen táblázat, akkor látjuk, hogy ez a 8. sorában, a 16. oszlopában található ez a Ytterbium, és van egy megfigyelés, hogy a sorok mit jelképeznek. Az első sor a to be or not to be, lenni vagy nem lenni kérdés, a hidrogén és a hélium. A második sorban a nagyon egoista, én középpontú emberek vannak. A harmadik sor témája a kapcsolatok, barátságok, család, e körül forog az ember gondolata. A negyedik sor a munka és a munkamániások sora. Azért ez jó, hogy nem ez jött ki, annak örülök. Az 5. sor a tudományok, a művészetek, szellemi dolgok, és van 2 különleges sor. Az egyik a lantánsor, a lantanidák. Ezek az embereknek a fő aspektusa, irányvonala a szabadság. És van még egy sor, azok az emberek, akikkel tragédia történt, ezekben a sorokban lévő elemekkel mutatnak hasonlóságot, és csak ezekkel oldható meg a problémájuk. Az ebben a csodálatos, ha én be tudom azonosítani valakinek az információját, bizonyos növények vagy elemek információjával, akkor abból az állapotból tovább is tudom segíteni. Most András azt nem tudja rólam, ugye én nyilas vagyok, és én mindig azt hittem, hogy ezért vagyok ekkora nagy szabadság elvű és mániás, mert de most ezek szerint van még egy, ami pont emiatt jellemző rám. Ez tényleg a barátaim, a kollégáim tudják, hogy egy valamivel lehet engem nagyon kibuktatni, és az a szabadságnak az elvétele, vagy a nem léte. Igen, ezt mutatja a komputer is, de meghúzódik ott a Ytterbium mellett még egy kis vegyületecskének a jelzése, ez a karbonikum. Tehát az édesapjához különös érzelmi szálak kötik, és az egész életében, eddig életében ez meghatározó volt. Erről hallhatunk esetleg 1-2 gondolatot, kedves Anikó? Igen, hát ő azért nagyon fiatalon elment, tehát
60 néhány éves volt, és hát most már 4 éve, tehát tényleg olyan, mintha most lett volna, és hát tényleg nagyon fontos nekem még ma is. Igen. Hát lássuk, mi az ön eszenciája, ha lehet így fogalmazni, kedves Anikó. Itt fönt látjuk a kiértékelésben, a komputer a következőt mondja. Szabad kívülállásból önbecsülést merít. Ön a szabadságából meríti az erejét, és abból, hogy kívülállóként tud dolgokra tekinteni. Ha lehet úgy mondani, nem egy olyan típus, aki beleüti az orrát mások dolgába, hanem kívülről ránéz, megmutatja a körülményeket, és abból van le egy következtetés. Bocsánat. Én azt gondolom, hogy ez nekem abban nagyon sokat segít, hogy ugye amikor nagyon sok problémánk van, és ugye ez nyilván a cégnél mindenhol, ami úgymond az én problémám, én azt nagyon könnyen tudom megoldani, mert nem veszem magamra. Hiába az enyém, pillanat alatt átlátom, és akkor úgy megyünk tovább. Igen. Tehát én azt gondolom, én ezt így mondtam már a kollégáimnak, főleg Torma Anikó gazdasági vezetőnk tud róla sokat, hogy nem vesszük magunkra, hogy úgy megyünk, csináljuk, és akkor az könnyebb. Ezt tanácsolom nagyon sok embernek. Igen, hát nézd, amit itt elmondott, ami önnek természetes, más ezt tanulja. Nagyon sok ember elmegy Indiába, meg a világ különböző meditatív helyeire, hogy megtanulja azt, hogy ne belülről, egy szögből nézze a dolgokat, hanem kívülről nézzen rá. Önnek ez természetéből adódóan jön, ezért csodálatos. És ha megfigyeljük a mind, tehát a lelki ablaknak az attitűdjeit, hiszen a komputer megmutatja, hogy mivel egyező az öngondolkodása, érzelmei, kapcsolatai, és megmutatja a pszichéjét, és megmutatja az ebből adódó, vagy olyan problémákat, amik jöhetnek ebből, testi problémák, ez a body rész. A lelkére a következőt írja a komputer, a filozófia életük fő témája, keresés belső világkutatása. Az élet értékei, Isten lényege foglalkoztatja őket. Új elképzelések, elméleteket dolgoznak ki, sőt, még könyveket is publikálhatnak. Milyen érdekes, hogy az ön szakmája most, persze egy komputer elmondja, hogy könyveket is, de hogy most ez éppen egy zenemű vagy egy film, csak milyen különös, hogy ilyen végtelen pontossággal ráérez egy komputer még az ön hivatására is. És sorolhatnánk itt a megemlített dolgokat, szabadon szeretne gondolkodni, nem szeret semmiféle kötöttséget. És sorolhatnánk ezeket az ismereteket, és utána átmegyünk a jobb oldalra, a body részbe, akkor ott megtalálhatunk olyan testi problémákat, amelyek a pszichéjében lévő esetleges gátak, megakadások, örvényekből adódó testi problémákban megnyilvánulhat, hogy a szervezet segítségért kiállt, hogy lépj tovább ebben vagy ebben a dologban, amiben megakadtál, mert addig a testnek muszáj jeleznie, hogy gond van. Ez a pszichoszomatika megfigyelése a komputernek. És természetesen, amit itt most a nézők láttak, ez egy ablak a 11-ből. Ugye én azért arról híres vagyok, hogy én elismerem, hogyha hibázok, vagy ha valami negatívum van. És ugye mondott olyanokat is, hogy vigyázni kell arra, hogy nehogy merev legyen a gondolkodásom, ezt írtam még fel, vigyázni kell arra, hogy nehogy túl, itt valahol volt, hogy nehogy túl elmagányosodjak ettől az autonomitástól. Tehát akkor, amikor az embernek ez így megfogalmazódik, és tényleg önmagára ismer, akkor milyen úgymond gyógymód van? Elmagányosodás. Megfigyeltem, hogy sok ember úgy gondolja, hogy ha ő egy szerelmi kapcsolatba kerül, akkor valahol az neki egy kötöttséget fog jelenteni, és nem tud olyan szabad lenni.
Nem titok, én is így vélekedtem erről sokáig, amíg nem kerültem egy olyan szerelembe, nem találtam egy olyan párt, akivel együtt 100-szor olyan szabad vagyok, mint addig egyedül. Van, aki úgy gondolja, hogy a munkája kötöttséget jelent. A munkája úgy lefoglalja, hogy nem tud igazán szabad lenni. De amikor az ember megtalálja azt a munkát, akkor azzal a munkával 100-szor szabadabbá válik, mint kötötté. Tudom, hogy most egy kicsit furcsák ezek a gondolatok, de ezek olykor a mi kis téveszméink. És nagyon el kell azon is mindig gondolkodnunk, hogy adott helyen, adott helyzetből mit tudunk kihozni. Mert ugyanez az ember egy más helyen egész más tudnak kihozni. A körülményeinket nem tudjuk megváltoztatni. Nem fog soha a világ hozzánk alakulni, nekünk kell a világhoz alakulni, és mindenhol megvan az a tólik határ, hogy ebből a világból itt és most mennyit tudok kihozni, de ha odébb megyek, ott abból a világból lehet, hogy egy kicsikét más tudok kihozni, ugyanazokkal a képességekkel. Ugye most ez a gép megmutatta több helyen, hogy ugye esetleg lehetnek gyulladások a torkomban. Lehet nehéz kar, valami vérprobléma, gerincvelő probléma, stb. Ezek ilyenkor ha megijednek az emberek ettől, hogy most Jézusom, ez nekem mind van, ezt a gép hogyan kezeli? Amit itt most tetszik látni, soha nem mutatom meg a pacienseimnek, a hozzám fordulókhoz. Nekem ezek jelzésértékű információk. Ez a berendezés nem gyógyító berendezés. Itt a szomatika, a test, az olyan, mint a lényegnek, a lelkemnek, az érzéseimnek, a gondolataimnak, a kapcsolataimnak egy idő után a kivetülése. Tehát ha lefordítom, bocsánat, ha benne maradok ebben a probléma halmazban, akkor ezt okozhatja. Így van, hiszen a test egy idő után már jelezni fog, mert saját lelkét nem tudja megfejteni, és akkor a test azt mondja, hogy na, akkor megmutatom neked, hogy mire gondolok. És itt jön be az, akkor ha ezt summázzuk, hogy igenis a betegségek nagy része lelki eredetű. Hát igen. Ezelőtt 15-20 évvel amerikai kongresszusokon, orvoskongresszusokon már így hangzott el, hogy a betegségek több mint 80%-a pszichoszomatikus. Ez a százalék azóta nőtt. Viszont a pszichéi megfejtésében pszichológusok, pszichiáterek, lélekkel foglalkozó emberek ugyan tettek lépéseket, de a várt eredmény nem jött meg, mert egyre több a beteg ember. És ugyan kimondták az orvoskongresszusokon, hogy betegségek 80%-a pszichés, de szinte egy ilyen legyintéssel, mintha az egy olyan, tudják, de egy olyan kezelhetetlen vagy apró dolog lenne. Nagyon komoly jelentősége van a pszichének. És a világtörténelemben ez az első berendezés, amelyik nem szubjektívan, objektíven megmutatja a pszichék, a lélek görcseit, örvényeit, amiből az emberek nem nagyon tudnak kiszabadulni. És ha ezt fölismeri, a megoldást is tudja. És valahol ez a lényeg. Ez a lényeg. Ugyanis fönt a fönti sarokban tetszik látni egy számot, ez az 1299-es szám, nek a bizonyos iterbium karbonikumnak az információját hordozó matrix dropsnak a száma. Több mint 1500 féle információn van matrix dropsokba, vizekbe zárva. Ezek hologramok. Ebből beveszünk néhány cseppet, ráhangolódik ez a függvény a lelkünkre, és ha egy örvényben vagyunk 1, 2, 3, 4 évben, egy lelki, egy gondolati örvényben, amiből nem tudunk tovább menni, kellene valami, ami egy kicsit tovább segít, új gondolatok, új érzések jöjjenek. Ez a matrix, ez a jól megválasztott matrix drops túl tud vinni engem ezen az örvényen, és elindulhat bennem egy új gondolati folyam. Hogy lehetett ezeket a cseppeket ezzel az információval összekötni? Ha valaki foglalkozott már homeopátiával, az tudja, hogy vannak olyan segítő anyagok, most beszéljünk nagyon egyszerű dolgokról, gyógynövények, amelyek segítenek bennünket.
gyógyszerek, amelyek általában gyógynövény vagy kemikália kivonatok, amelyek szintén tudnak ránk hatni. Vannak olyan módszerek, ahol bizonyos betegségeket el akarunk folytani, és vannak olyan módszerek, amivel bizonyos betegségeket, problémákat ki akarunk üríteni az emberből. Tehát két módja van az ellenszer vagy a hasonszer, amivel megpróbálunk változást előidézni. A kemikáliákkal az elfojtás, a megmérgezés, az elpusztítás. A homeopátiákkal, a hasonlóval egy kiútmutatás. Egyik anyag, a másik rezgés. Amiről itt beszélünk, nem gyógyítás, hanem információ. Nem anyaggal vagy rezgésekkel hatok az ember szervezetére, hanem egy kiutat mutató információval. De ahhoz pontosan kell tudni, hogy a több millió információból melyiknek kell segíteni, hol van zavar. Miután ezt sikerült detektálnunk több ponton, ezeket a függvényeket, lehet úgy mondani, ezek matematikai függvények, információkat, sikerült egy nagyon különös eljárással, kristályokon keresztül, folyadékokba bevinni és ott tárolni. Itt a nehézséget az jelentette, hogy a folyadék őrizze meg sok-sok évig ezt az információt. Ez csak egy hologram eljárással lehetett megoldani, egy többdimenziós eljárással. A víznek van egy olyan különös képessége, hogy megőrzi a programokat. Azért képes erre, mert a víz bipoláris, van pozitív és negatív pólusa. Ez általában rendezetlen, ha zavar van. Ha viszont pozitív-negatív bipolaritás beáll, erre azt mondjuk rendezett a víz, úgy lehet rá programokat vinni, mint egy floppy lemezre, vagy egy pendrive-ra. Erről már láttam ugye a vízüzenete, igen. Amikor ugye voltak azok amikor kikristályosították, és így van. És, Emotó úrnál egyetlen probléma merült föl, amiről ő is beszél, hogy egy pillanatra tudta ezt detektálni, amíg éppen megolvatta, hiszen nem tudta tárolni. És én több mint 20 évig dolgoztam ezen, hogy az információt végtelen ideig tudjam tárolni a vízen. Ez a találmányunk, ez a szabadalmunk, ha mondhatom, és ezeket a bizonyos függvényeket vizekbe be tudom vinni, és amikor ebből néhány csöppet kap egy tökéletes információból, ami pont az ön információja, akkor az önben lévő víz, ami a szervezetének 70-80%-a, az agyának 90%-a, mint amikor a tejbe egy kefirgombát bedobok, és abból lesz egy joghurt, vagy egy kefir, hogy bedobom ezt az oltóanyagot, ha ön megkapja a tökéletes információt, egy pillanat alatt a szervezete minden pontjához eljut ez az információ, hiszen a víz ott van, és képes túlvinni a lelki görcsein, a gondolati megakadásain, vagy éppen egy kapcsolati problémáján. Nagyon régóta itt a beszélgetés alatt az jön már így hátul egyfolytában dübörög, hogy mivel itt információkról beszélünk, akkor Andrásnak először meg kellett fogni azt a 8 millió tulajdonságnak is nevezhetjük problémának minden, és azt kellett először összeszedni. Igen, igen. Jö. És ez a 8 millió alap dolog, de ennek a kombinációi léteznek. Ha kiszámoljuk, hogy 2-nek mennyi kombináció, vagy 3-nak, vagy 4-nek, vagy 5-nek, akkor látjuk, hogy egy hatalmas számról van szó. Itt 8 millió alapinformáció kombinációiról van szó. Ezért van az, ha ide valaki leül, véletlenül sem hasonlít a róla kiírtak és összefüggései egy másik emberéhez. Bizonyára tetszett foglalkozni asztrológiával. Ott van 12 embertípus, annak megvannak az aszcendensei, a holdjegyei, és körülbelül tudjuk, hogy egy milyen ember, milyen aszcendense, milyen holdjegye, milyen tulajdonságok. Alaptulajdonságok, igen. És tessék elképzelni, ez 12 csoportra való beosztás. Itt több mint 8 millió információról van szó. Ettől finom, ettől tökéletes, ettől van az, hogy tűhegynyi pontossággal megmondja, hogy milyen vagyok.
Tényleg nagyon érdekes, és hát biztos a hangomon is hallani, hogy azért kicsit máshogy vagyok, mint a riport elején. Vannak akkor olyan alap igazságok, vagy akkor mondhatjuk így, hogy hitek, ami rám jellemző, és vannak azok, amik pillanatnyilag befolyásolnak engem. Hol van ebben akkor a jövő? A jövő, vannak alapfüggvények, pillanatnyi függvényei. Mivel jött most ide, mi foglalkoztatja néhány éve, mi foglalkoztatja születése óta. Azért rámutattam itt néhány olyan dologra, hogy milyen dolgok történtek, ami az ön autonómiáját megsértették. Ez lehet egy idegen behatolás is, akár egy orvosi eljárás, ami ugye az én szabadságomba befolyásol engem, segít is, de ugyanakkor a lelkemben lehet egy gát. Ezeket mind-mind vissza évekre megmutatja a komputer, megmutatja, hol állok, ez a pillanatnyi állapotom, és ezekből a függvényekből mutat egy sors feladatot, hogy hová tart ez a függvény. Megmutatja, hogy hová juthat, ha ezen az úton marad, de ahogy ön képzelje most el magát egy vasútállomásra, bejön a vonat, és elindulhat 30 felé, attól függően, hogy a váltót hova váltják. Elindulhat Miskolc, Debrecen, Győr, vagy éppen Sopron felé, de ha ön nem vált a váltóval, minden ugyanúgy marad, akkor látják, hogy az a vonat csak egy irányba mehet, és megmutatja azt is, hogy ebben az esetben hova halad, és ha ezt ön végig szemléli az eddigi életét, jelen állapotát, jövőjét, akkor hozhat egy döntést, hogy én másik irányba akarok menni. És ebben tudok önnek mátrixokkal segíteni, ebben a döntési erőben, hogy legyen ereje, hogy váltson. Ugye a feketén-fehéren azért is így alakult ki, hogy vannak, akik feketén ítélnek meg bizonyos dolgokat, vannak, akik fehéren, és nyilván az én feladatom az, hogy mindkettőjüket képviseljem. Ugye nagyjából azon túl vagyunk, és azt már eldöntöttük, hogy most hiszünk, nem hiszünk, stb. Aki nézi, majd az is eldönti, hogy hiszi, nem hiszi. De ha ez mindenkinek megadathatik, hogy ezt megcsinálja? Tehát hol lehet ezzel találkozni? Mert nyilván Andrást elérni 10 millió ember nem tudja. Hát igen, ma már a komputerem szinte minden világkiállításon az elmúlt 2 évben szerepelt Los Angeles, Párizs, Bécs, és dél-amerikai meghívásaink vannak. Ma a világ kutatói, orvosai, homeopatái egyre inkább ismerik ezt a készüléket, és nagyon kevés olyan ország van, ahol 1-2 ilyen komputer ne lenne. És hát nem titok, hogy Magyarországon több mint 100 ilyen berendezést használnak már a tanítványaim, akik a szellemi iskolámnak, a kvantumfizikai iskolámnak a résztvevői, és Győrben is van ilyen készülék. Bárki elmehet egy ilyen felmérésre, és hogy a kérdésére konkrétan válaszoljak, drága Anikó, itt nem hitről vagy hitetlenségről van szó. A 7. dimenzió objektív. Itt matematikáról van szó. Igenről és nemről. Bárki mondhat bármit erről a készülékről. Ha mondhatom, magáról állít ki bizonyítványt. Mert ez a készülék egy objektív berendezés. Olyan szubjektív dolgokat mutat meg objektíven, amire eddig nem nagyon volt ember képes. A pszichoanalízisek valahol erre születtek, hogy megfejtsük a másik ember pszichéjét. Csak van egy gond. Az emberek nem nagyon mondanak igazat. Még akkor sem, ha elmennek az orvoshoz vagy a pszichológushoz. De ezt a berendezést nem lehet becsapni. Ettől objektív. Nagyon megkönnyíti a pszichológusoknak, az orvosoknak, a pszichiátereknek, és mindenféle embernek az életét. Nagyon sokan csak azért beszereztek egy ilyen komputert, hogy folyamatosan magukat, a családjukat, a rokonokat figyeljék. Néhány év múlva ez a berendezés szinte minden háztartásban ott lesz, ugyanúgy, mint egy mobiltelefon vagy egy személyi számítógép. De még egy mobiltelefonnal, egy személyi számítógéppel csak adatokhoz juthat. Itt információhoz. Ezt sokan azért összetévesztik, Nagyon hogy mi az adat különbség. és mi az információ. Igen. Attól, hogy én megtudok új adatokat, nem változik semmi.
de amikor megtudok valamilyen új információt, az bennem egy új világot nyithat ki. Bár az adat objektívnek tűnik, mégsem nagyon hat az emberre. Az információ, a lélek, a szellem, a kapcsolati sugallatok, megvilágosodások szubjektívnek tűnnek, mégis ez az egyetlen, ami hat az emberre. Igazi mélységében. Hát András, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Én csak tanácsolni tudom mindenkinek, hogy ha hisz, ha nem, mert én így tudom megfogalmazni önöknek egyszerűbben, menjenek el és mérjék meg, mert fantasztikus dolgok kerülnek elő. Olyan is, amivel szívesen szembesülünk, és olyan is, amivel nem szívesen szembesülünk. Az azonban mindenképpen fontos, hogy amivel nem szívesen szembesülünk, azon érdemes elgondolkozni, én is így fogok tenni. Köszönöm szépen, hogy velünk tartottak, a viszontlátásra.